Sziasztok, itt Zimó! Hello, most már láthattok. Igen, mielőtt megkérdezzétek, hogy miért nem úgy nézek ki, mint a másik videóban, Zimmer az olesz. No offense. Ide bemegyünk, először is. Megfordíjuk a vonatkát. Úgy. Kicsit nézegettem, csináltam egy kis külön mentés magamnak szétnézni, hogy mégis mi meg hogy történik, mit hogy kell csinálni. De akkor itt vagyunk a kis szómilbe. Na nézzük, itt a warehouse-ba van-e valami szállítani való? Main, itt vannak passengerek. De a farmot néztem, hogy menni kéne. Igen, itt szortolom destination-re. Frankfurtba kéne vinni 8 jószágot. Próbáljunk meg elvinni 10-et, legyünk kemény. Hogyne lennénk kemény? Ezt köszi. 207 kilométer. Mi van? 620 kilométer. Az jó út lesz. Csináljuk. Kijelöljük. Touchpad-ra ugye tudom állítani, hogy hova akarok érkezni. Na, akkor szépen adjunk neki egy kis gázt. Ó! Na, neki is mentem. Így. Csak már nem figyeltem, hogy hátra menetben vagyok. Így. Na, egész kis menci. Nagyon tetszik ez a játék. Szóval, remélem most megrökök. Hello. Jól látlak titeket, most hát, hogy ti láttok engem. Teljesen zavarva vagyok. Ó, jaj. Szétütöm a mikrofont. Szóval nem tudom, hogy mi nehézségeket állítsak, vagy miket lehet. De úgy nézem, hogy csak a szenárió elején, tehát amikor indítasz egy játékot, ott tudsz beállításokat csinálni, mindegy. Bockodunk így, hogyha azt mondjátok, dobjuk nehezebbre, akkor kezdek egy újat, vagy csak egy-két küldit, hogy ne nulláról kezdjünk, vagy kezdhetünk az elejétől. Hú. Izgulok. Lámpalázam van, most mit csináljak? Szépen kirobogunk innen. Úgy, akkor olyan tippet adtatok nekem, hogy amikor itt a hosszabb útra indulunk, akkor csak gyorsítsam fel. Ne vágjam ki a teljes. Ezért csak gyorsítsam fel, és ha esetleg valami történik, akkor egyből be is tudtok csatlakozni. Igazából kipróbáljuk, csináltunk olyat is, hogy mit tudom én, az állomásra érkezés előtt pár kilométerre, akkor visszakapcsolok, vagy visszajövök, vagy éppen gyorsított felvételbe végig lehet nézni az egészet, és akkor tudom, majd rakok alá valami zenét. Jaj, 110 van, hát lehet neki nyomni, ennyire nézem magam, olyan szép vagyok. Frissen festett mozdony. Hogy maradjunk így a vasutas témakörnél. Nézzem, ennek lehet adni. Dúrogjunk rendesen, nézegetek itt mindent. Animal on the track. Nem jó, hát itt nyíl a gáz kell. Ja igen, tehát ez pont az a vonat, amit poénkodtam is, hogy keresek egy vonatot és a 100%, akkor 100-al megyek. Lát, ez pont az a vonat. Még, de néztem, hogy nagyon jó föl lehet majd turingolni őket. A következő gép, amit meg tudunk majd venni level 2-n, az egy villanymozdony lesz. Igazából rátuk bízom, hogy kommentbe írjátok le nekem, hogy ezzel a kis dízelgéppel dolgozzunk, vagy váltsunk a villanyosra. Ugye itt figyelni kell az üzemanyagra, meg ilyenek. A villanygépnél meg áramdíjat kell, és nem is tudom milyen időközönként von le a pénzből. Azt mondja, hogy érkezünk a warehouse-hoz. Kérjük el belépést az állomásra, különben durva nagy bünti. Az előző részben az a minusz 10.000-es kezdés nem tett jót. Mindjárt elég közel vagyunk. Még itt a híd közepén nem tudom, hogy mit keres. Tehát egy csóró le is ugratott. De mindegy. Így. Jaj, balra. Visszavesszük a tempót, egy kis fék. Most jobbra. Speeding. Jaj. Hogyha én nem. Na, meg is kapjuk az első gyorshajtási csekket.
Igen, level 2-n, tehát hogy valószínűleg megcsinálom ezt a szállítást, akkor... Azt mondja, szintbeli kereszteződésnél dudálni kell, hogy érkezel. Ha nem, azért is jár a bünti. Igen. Egy kicsit olyan haja, mint a Dumb és Dumberba izére. Nem amúgy, izé... Tüsikes a hajam. Én nem látszik annyira, de mindegy. Szóval, hol is tartottam? Szeretek eltévedni itt a saját beszédembe. Hogy ja, igen. Hogy a villanygéppel kezdjünk-e dolgozni, vagy fejlesztgessük ezt, még meg nem kapjuk az egy ilyen nagyobb dízelgépet. Ugye ennek a bővítettje, most azt hiszem a Dirémoliba az a DE6. Annyira nem vagyok képbe. Gyerünk, bim bum, nyomjad neki. Így, amúgy kamera nézett, az ilyen mindegy. Ja, vettem ilyen kis izét, innivalót. Fel, itt lehessen pisszenteni út közben egyet, így jön, hogy valami ilyesmi. 8 volna. Amúgy ez a legjobb kamera nézett. Látod, mi van előtted, látod a számot a jelzőn. Teljesen hasznos, hát így rakom már egy kicsit. Ne lógjon bele itt az aurámba. Itt nyomhatunk a cinematikot is. Azt mondja, hogy Saint Quentin. Az lehet a main. Hello. Meg megyek át. Kösz, hogy szólsz. Így. Én szeretem, ez így, jól látszik a mozdony is. Szép festés is. Mi kéne még enni? Mennyi még 3 kilométer? Saint Quentin farmnak. Oda csörgünk. Oké, jelölt is ki nekünk, és én itt át tudom állítani, hogy a pickup truckra vigyen be minket, tehát arra vágányra fog beterelni, ahol föl tudjuk majd venni az árut. Értátok, hogy sajnos már ennek a játéknak nincs fejlesztés, meg frissítés, meg DLC, meg semmilyenek, amire elég szomorú vagyok, mert szerintem egy szép játék, jó kis játék. Most egy szállítós szimulátor játéktól, most a Eurotruckba is most elmész A-ból B-be, A-ból B-be. Hiszen a útközben történnek veled dolgok, azért nem lehet bántani egy ilyen szállítós szimulátor játékot. Erről szól. Azért szeretjük a vasutat. Fruit processing plant. Úgy hova kell majd vinnem? Ja, még nem akasztottam fel. Employee. Skill pontom még nincs. Hát nem mindegy. Éjszaka. Ébresztő! Aj, speedingelek. 81-en meg, az még nem számít gyorshajtásnak. 10% belefér, nem? De most figyeltem, a sárga gyorshajtásért még nem jár bünti. Csak a pirossal megyek. Azért már igen. Még nem kaptam még. Broken train ahead. Jó, hát. Eltakarítják a szobonatot, mire én itt megrakodok. És akkor ugye a bal vágányon mutatja is, hogy piros, akkor valószínűleg a balon van lerottyanva. Én akkor így megyek a jobb vágányon. Hát most hol máshol mennék? Bal vagy jobb? A jelen esetben itt nem tudom, hogy mi az M1, M2, tehát most az a jobb vágány mindig, amiken megyek. Úgyhogy... De itt már 120-szal mehetnék. Nem kell, mindjárt beérek az állomás területre. Akkor még ott is 100-os. Na mindegy. Aztán itt egy jobbos, ha már ott is az 50-es tábla. Elég közel, verjünk oda neki egy erősebb féket. Nem is kell ennyire erős. Nem mindegy. Ez a nótázások nagyon-nagyon azért bennem vannak. Így ott egy jobbra terelődünk. Elkezdek lassítani, mert úgyis már megkalálom. Aztán majd megyünk balra. Igen, mert
a felvételi, meg a leadó vágány szerintem itt vannak közel egymáshoz. Úgyhogy benőbe gurulok. Féknek oda is nyomunk. Mondom, oda nyomunk. 60% csak elég. Fék. Kézifék. Coupling, vagy akasztás, vagy nem is tudom. Put on track. Beakasztjuk. És akkor ezt Frankfurtba kell vinni. Akkor először is Frankfurt, Németország. Itt is van. Frankfurt Food Processing Plant. És ide indulunk. Na hát, és akkor én itt most elindulok. 61 kilométer. Még érdekes, mert 610 kilométert mutat, amikor felveszed a szállítmányt. De itt 1-0 eltűnik, akkor itt a GPS mutatja. Na hát akkor én most elindulok. Hát én nem látok, így. Hoppa, látjátok, hogy eltüntettem magam? Szóval én addig eltűnök, és akkor timelapse-be itt ezt szépen megcsináljuk. Meglátjátok, végigkövetitek az utat, igazából csak arra fogtok látni, balra, jobbra, balra, jobbra, meg ilyenek. Úgyhogy akkor találkozunk Frankfurt előtt. Így közben eszem jutott, hogy megkérdezek titeket, hogy mivel fogott meg titeket a videójátékozás? Hát így írjátok le, hogy mi volt az első játék, mi indította el bennetek ezt, mi a kedvenc játékotok, és mivel játszottuk éppen most? Értem, folyamatban lévő játékos, nem most, értem, na mindegy. Ez így itt a nagy utazgatások közben eszembe jutott. És ezt elnéztem. Na mindegy.
Szóval, ja, gondoltam, beköszönök már egy ilyenért, úgyhogy folytatom az utazást, amíg visszatérek.
Hello! Itt vagyunk az utolsó 10 kilométeren. Itt most már ezt együtt tesszük meg. Próbáltam itt változtatgatni nektek a kameranézeteket, hogy izgalmas legyen. Még egy nálam 80-nal menni. Szörnyű, hogy áll a szakállam. Így né? Ha nem bír fölmenni. Remélem, hogy meg lesz a level 2. És akkor már tudjuk is majd agrédelni ezt a kis csodamasint, csodálatos masint. Gyerünk már, hát megállunk. Az üzemanyag az ki lett számolva. Pont, már kikalkuláltam, ránéztem, elég lesz. Azért próbáltam, hogy lejtőn lefele kicsit kurulni, spórolni egy kicsit a üzemanyagon. Remélhetőleg jó is lesz. Megint vissza kell lassítani, úgyhogy ne lendülj meg túlzottan. Aztán meg verni kell a satukant. Így is szépen óvatosan gyorsuljál. Minden már megint csak 80. Így fék nélkül, aha, gyorsítunk. 400 méter? Túl sok, nem föl fogunk gyorsulni. És szerintem sikerült izé. Nem tudtam rendesen vágányt váltani, vagy sávot váltani. Azt kaptam egy 1000 eurós büntit. Hát ez előfordul. Nagyon bután mondta, hogy álljak meg, de mire megálltam volna, már tovább haladtam, meg ilyenek. Itt mehetünk 120-szal. Van egy kilométer 120-unk. Állva közeledünk. Micsoda? Frankfurt Warehouse. Hello, operátor. Megyünk tovább. Dispatchernek szóltunk. Hogy gyűjtünk. Azt vegyünk. Nem éne. 8 kilométer. Érzem már a pénzt a zsebemben. Na. Valamit nagyon építenek szembe, mik azok a nagy izék. Kocsiákok. Daruk. Szépen bekúszunk 80-nal. Úgy, akkor egész. Jaj. Jobb szemem viszket, aranyér. Ja nem, az másfó viszket. Részletek. Szépen, igen, 80-nal jövünk befele. Frankfurt Main, azon szerintem nem fogunk átmenni. 26%. Egyszerűs. Tehát tök jó, amire lenne pénzünk fejleszteni. Bele kell tankolnunk a jószágba. Ja. Mindegy. Hát ez ilyen. It is how it is. Megyünk itt jobbra, aztán a balra. Kiteszem a képet, itt a falra. Jó. Oké. Nem tudom ezek miért. Mi alapján törnek elő belőlem. Itt most nem egyenesen mentem volna, nem? Jó. Onnan is át tudtam volna sorolni. Frankfurt Food Processing Plant. Szuper. Szuper, már be is tudtam jelentkezni. Valahol kopácsoltak. Elég szürkék, olyan kihaltak a városok. Oké, néha van forgalom, de és ki ránézel, és így... Az a... De jó picsád van. Jö. Néha még a jelzőket nem értem. A... Mert itt előre-hátra
kapunk igazolást, hogy az előttünk lévő vágány, meg a mellettünk lévő vágányon mi a helyzet. Nem tudom, mi alapján történik. Bekapcsolom a klímát. Jó. Osonjunk tovább. Kicsit fölfele megyünk, úgyhogy adok neki kraftot. Ha visszagurul, nem egy bika ez a gép. Nem egy bika, beleteszek egy 3000 V6-ot, az így fog menni. Remélem, álszakálom. Mindegy. Még egy kis gáz neki. Amúgy tök jó az a festés, tetszik, tök menő. Design. Fejbe vágott. Az milyen jó kamera nézett volt. Csináld vissza. Ez tetszik? Fancy. It's so fancy. Oké, 3 kilométer. Mindjárt ott vagyunk. Sipfiat, dőlünk a kanyarba. Jó. Mindjárt el tudunk 110-zel. Legalább kicsit hamarabb odaérünk. Várjunk csak. Company. My train. Van még 6 órán leszállítani. 6 és fél óra. 128 ezeret kapok. Dang! Jöjj vissza magadból! Gyorsíts rá! 20% pont elég lesz. Innen át is váltunk a drop-off trackre. Erre maradék 2 kilométeren. Jó, értem, hogy ki fog fogyni az üzemanyag, de még 2 kilométerre elég. Bézi. Most pittyegni fog nekem, hogy folyamatosan az üzemanyag jelző. Ja. Jó, hogy nem kell félni, hogy 100-ról vissza kell lassítani, mert ennek 100 a vége. Így, most úgyis lejtőn lefele megyünk, meglendülünk. 19%-kal bőven. Nem is jár a motor. Érkezünk a Frankfurt Food Stationre. Mire itt felgurulunk le és lassítunk. Jó, meg is állunk. Csak gáz neki. Gáz neki. Kapircsol a gépszőr. Nem is baj, ezzel a tempóval szépen bekúszunk. Jó, nem kell túlzásba vinni. Ezt a 40-et tartsad. Tartsad. Itt egy jobbra egy kicsit izgalmasabb. Kicsit dobál a gép. És itt már nem is kell gáz. 18%. Aztán, ha jól látom, vagy visszatolatunk és bemegyünk itt, vagy túlmegyünk és visszatolatunk az épület túloldalára. De nem javítani nem kell. Az az elején, hogy elindultam, neki koccantam. Az csak annyi. Na, meg is vagyunk. Második szállítási... Egyszerű. Leakaszt. Confirm delivery. 246 ezer, 1,9-es szorzó. Time bónusz.
3800 XP. De az előző részben rosszul mondtam, ahhoz, hogy mi level up-oljunk, nem az alsó rész kell, hanem Frankfurtnak. Tehát Frankfurtnak nézem kellnek azok levelek, 100 levél, meg ott van 2 lila cucc, amit ide kell hozni, hogy Frankfurtból level 2 legyen. Hogy az mi a... Hopp, ott a kis villanygép, ott van, ott az új dízel motor. Ugye? És van egy segédmunkásunk. Pesti vasutak. Ez magyar? Valaki ezt meg tudja nekem nézni, hogy ez a cucc, amit kapunk, ez tényleg egy ilyen magyar alkatrész? Level 3. Jó. Akkor én azt mondom, gyerünk előre. Gyerünk előre. Egy kicsit. Nem tudom, kifolyt az üzemanyag, mi történik. Nem is akarom. De ahhoz, hogy legyen bérmunkásunk, ahhoz vennünk kell még egy mozdonyt. De szóval először ezt felfejlesztjük, mert tetszik ez a gép, ezzel akarok dolgozni. Ott mennyi jobbra van. Aztán már szépen visszatolatunk. Így, szépen. Átgurulsz. Itt már lehet nyomni is a féket. Féket. 10-ről nem igazán tudsz megállni. Jó. Megálltunk. Hátra menet. De most balra. Igen. Így kell nézni, mert a balra az egyenes. És akkor megkérdezik, hogy merre fordulsz a bal egyenesbe. Megint balra. Igen, még itt is balra. Oké, itt meg jobbra. És akkor így fogunk vele szépen begurulni. 17% üzemanyagunk maradt. Teljesen jó. Teljesen jó. Ez ki lett matekóva. Kedves hölgyeim és uraim, ez ki lett matekolva. Most azért lassítok időben, nem akarok megint neki durranni. Itt az a 60 ezres mínusz, hogy 50 ezer volt. 50 ezres mínusz nem esne jó megint. Úgyni, satokán. Na akkor itt vagyunk. Javítás. 10 000 volt a tankolási. Mennyiért tudok? 150 ezerért tudok venni egy ilyen mozdonyt. Tehát először upgrade. Aha, 105-tel tud menni. Nagyobb teljesítmény, és igazából ugyanannyiba kerül. És hogy... érzem a ró erőt. Azt mondja, hogy így. Slippage protection, gondolom az a csúszás, hogyha lejtőn megyünk fölfele vagy lefele, akkor mennyire fog csúszni. Fék átlagos, tehát most above average. Nem baj, jobb. A kaszni. Egy jobb kaszni. Kisebb súly és nagyobb durability. Ezt is megvesszük. Ha? Ha? Kevesebb elektrik van a kisebb üzemanyag kapacitásnak. Ez kéne plusz 200 liter, plusz 1600 liter. Ha, level 7. Vannak még itt komoly. 2400 liter. Ez a max szintes, ez...
Hát, nagyobb tankot nem veszünk bele. De így maradt pénz lóvéra. Meg éppen megvehetnénk magunknak a villanygépet is. De nem. Megvesszük őt. Oké, és ezzel én csak simán kijövök innen. Hátra menetet ki. Hé, ott ülök. Akkor company, employee list. Na nézzük. Ugye itt a kis munkásoknál vannak különböző statok, hogy mekkora a maximum távolság, ugye az energiájuk, az, hogy mennyi idő alatt pihenik ki magukat, vagy mennyi energiájuk van, ugye a maximum kapacitás. Az event handling speed, ugye, hogy milyen gyorsan tudják elvégezni a feladatot. Wagon limit az, azt szerintem nem kell, meg a maximum távolság. Hát ezek elég alacsony szintűek. Hoppá! Vegyünk egy drágábbat? Vegyünk? Ú, ez csúnya volt. Szóval béreljünk egy drágábbat? Hát ez egy kislány. Valami nyugdíj előtti kis öreget nincs. Viktor Kostanidov. Te pont jó leszel. Inaktív. Téged kijelöllek. Azt mondja, hogy energia viszont itt van a perpontuk, tehát ők is fejlődnek, és lehet őket húzni. Tehát van neki plusz 10% energia, meg 20% regeneráció, és a passengert egész jól tudna szállítani. De még nem. Először is hozzá kell rendelnünk 5000 is a gép. Ezt te megkapod. Van vonatod. És csinálj neki egy taskot. Cargo, crude oil, szén, szenet szállítottuk. 7 kocsit tudsz. Ismételd a cuccot. Szenet még nem szállított. Mit szállítottunk az első részbe? Fát. Akkor itt kikeresem a fát. H.R. Plumber. Plumper. 7 kocsi fa. Innen. És akkor te tudsz a sawmill-ből a warehouse-ba. Ennyi? Akkor már inkább Brüsszel warehouse. Hol tudok még? Reims. Azt mondja, ez így 10 000 fizet. Ez is sem ennyit. Ez 3 000. Ez 7 000. 11 000. Amsterdam, tudsz. 13 000. 12 000. Hát itt 13 a nyertes. Oda már nem tud elmenni. Ja, akkor ez lesz az útvonalat. És sok sikert. És akkor innen már látjuk, hogy utazik a kezdőhelyre, ahonnan majd indul, és majd 9 óra, ez a 9 óra 24 van addig. Na, hát ez lehet, hogy most egy kicsit rövidecske rész lesz, most megcsináltunk egy szállítást. Ha mégis arra jutok, hogy vágjam ki, akkor egy részben akár több szállítást is meg tudok csinálni, akkor nem lesz ilyen 4-5 óra. Mert ez is kicsivel több, mint egy óra volt ez az út. Úgyhogy, ja. Köszi, hogy velem tartottatok, és hogy végre megint láthattok. Utoljára azt mondom, a Nio sorozatban volt facecam, amit használtam. Igen. Úgyhogy, tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, egy kommentet, egy feliratkozást, kis csengőt nyomjátok. Minden ilyesmi utaság, amit el szoktam mondani, úgyhogy köszönöm, hogy velem tartottatok. Hello, és sziasztok!